A demencia 3 területen jelentkezik. Jelentkezik a gondolkodásban, tehát már nem tud olyan jól gondolkodni, mint régen. Jelentkezik a személyiség leromlásában, tehát hogy nem olyan ember, mint volt, szétesett a személyisége, önmagának egy rosszabb, nehezebben kezelhető verziója lett. És jelentkezik a harmadik területen, ez pedig a testi tüneteknek a területén, amiből én ma a mozgást fogom kivenni, mert a mozgás az az emberi működésnek az alapja. Ha az leromlik, akkor bizony ott már baj van, ezt nyilván magadon is érzed, hogyha nem olyan jó a mozgásod, akkor nem olyan jó az életminőséged sem, mert itt fáj, mert ott fáj, mert nehéz felállni, mert ezt nem tudom megcsinálni, meg kell kérni, hogy hozzák haza a boltból a cuccot, meg nem tudok fölmenni a lépcsőn. Tehát a mozgás, hogyha azzal baj van, hát akkor bizony komolyan romlik az életminőség. Második demenciában lesz probléma a mozgással, valószínűleg már eleve előtte sem volt olyan nagyon jó a mozgása, tehát hogyha nem úgy élte az életét, hogy ténylegesen sportolt, mozgott, odafigyelt magára, akkor bizony eleve az idősödéssel is ugye romlanak a mozgási funkcióink, de a demencia az meg még inkább ront rajtuk. Például az én környezetemben van egy család, aki mesélte nekem, hogy ők úgy vették észre, hogy a nagypapa demens, hogy furán csoszogva kezdett járni. És addig nem, mert egy ilyen jó vágású, jó kiállású férfi volt, még 75 fölött is, de valahogy úgy összetöpörödött, és elkezdett csoszogni, és az unokák mondták neki, hogy papa, ne csoszogj. És akkor mondta, hogy nem csoszogok, és ilyen mogorva is volt az unokákkal, meg mindenféle ilyen változások voltak, és valahogy ez volt a legfeltűnőbb, hogy a jó kiállású, jó mozgású emberből egyszerre olyan töpörödött, csoszogó bácsi lett mindenféle más változással is, amit persze sokáig az idősödésnek tudtak be, míg ki nem derült, hogy nem, ez itten Alzheimer. Tehát a mozgásnak a megváltozása az lehet jele a demenciának, tehát ha azt látod, hogy megváltozott a mozgása az idősebb családtagodnak, akkor azért érdemes ott más megnyilvánulásokat is keresni. Meg úgy is igaz, hogy maga a demencia is, mivel az agy vezérli a mozgást, ugye az agyi leromlással a mozgás is le fog romlani. Én ebben a videóban a mozgáson belül elsősorban az esést szeretném kiemelni. Ez egy nagyon csücskös pontja ennek az egész középstádiumos ápolásnak, mert hogy demenciában az esés, ha megtörténik mondjuk egy jó, erős, előre haladott középstádiumban, amikor már mindenféle egyéb tünet is van, akkor sajnos azt kell mondanunk, hogy az a vég kezdete tud lenni. Úgyhogy ezt járjuk ma körül, tehát elképesztően fontos információkat fogok ma mondani. Egy-két dolgot meg kell ehhez érteni. Először is azt kell megértened hozzá, hogy mi a demencia. Hát egy mondatban úgy tudom összefoglalni, hogy 2 dolog történik demenciában. Az egyik az az, hogy ilyen lukak képződnek az agyban, ahogy megszakadnak az idegkapcsolatok, és ha mondjuk tegyük fel a beszéd területén szakadnak meg ezek az idegkapcsolatok, ott képződik a luk, akkor a beszéd lesz ilyen nagyon leromló, és nem találja a szavakat, és nehezen is beszél, tehát ez a nagyon nehéz kommunikáció. Ez az egyik, ami történik, lukak képződnek az agyban, és a másik, ami nekünk ma különösen fontos, az az, hogy egy méretében elkezd az agy összemenni. És a betegségnek a végére 1/3 képes összemenni, tehát nagyon-nagyon-nagyon össze tud menni. Az atrófiának nevezik, agyi atrófiának, és akkor, hogyha megnézzünk egy egészséges fejet, akkor látom azt, hogy van kint a koponya, és ha bejebb mennék, akkor látnék egy folyadékot, aminek az a feladata, hogy védje az agyat, és akkor ezen a folyadékon belül van az agy. Na most, ha az agy méretében összemegy, akkor könnyen belátható, hogy ugye kisebb lesz, és ezért így nagyobb lesz a távolság a koponya és az agy között, meg több lesz a folyadék. És itt jön be az esésnek a jelentősége. Hogyha egy középsúlyos demens elesik, akkor az azt jelenti, hogy a megkisebbedett agya nagyobbat fog rázkodni a koponyában.
ebben a folyadékban. És ez a rázkódás, ez a nagyobbat rázkódás, ez akkora trauma az agynak, ez a fizikai trauma, hogy ilyenkor szokott átlépni a középstádium a végstádiumba. Tehát egyáltalán nem akarok semmiféle illúziót kelteni senkiben, hogyha a középsúlyos Alzheimer-esed elesett, és mondjuk be is vitték a kórházba, meg most így nem tudod, hogy mi van, akkor arra számíts, hogy oda már nem fog tudni visszamenni, ahol volt, hanem egy nagyon erős leromlás következik, amiről azt is szoktuk mondani, hogy ez a vég kezdete. És ebből az következik, hogy mindent az égvilágon meg kell tenni, hogy ne essen el. Mindent. Ez azt jelenti, hogy a szőnyegek felkunkorodó csücskeit azt el kell tüntetni, de lehetőleg a szőnyeget is el kell tüntetni, hogyha arra van szükség. Hogy olyan teret kell neki biztosítani, amiben nem esik el semmiben. Hogy ha kell, akkor kapaszkodókat kell felszerelni, ha kell, akkor ott kell vele lenni az ilyen nehezebb terepeken, mint mondjuk lépcső. Mert az esést minden eszközzel meg kell előzni. És itt most átlépek abba az univerzumba, ami Angliában volt, és tudom, hogy Magyarországon ez így nincs beszabályozva. De elmondom tanulságképpen így Angliából, hogy ezt nekünk gondozóknak hogy kellett csinálni. Az van az eséssel kapcsolatban, hogy mindent az égvilágon meg kell tenni, hogy ne essen el. Mindent. De ha mégis minden előkészület és elővigyázatosság ellenére elesik, akkor jól figyelj, nem szabad elkapni. Tehát akkor végig kell nézni, hogy lezúg a lépcsőn. Hát ez egy kemény pontja a gondozásnak, és hogy miért? Hát azért, mert képzelj el egy olyan jelenetet, hogy mondjuk ott vagyunk egy házban, ketten a nénivel, és mondjuk elesik, mindent megtettem, de akkor is csökönyös volt, mégis megcsinálta, baleset volt, nem bírták el a lábai, akármi elesik, és én megpróbálom elkapni a 80 kilós embert, és onnantól kezdve semmiféle kontrollom nincs a szituációval kapcsolatban, könnyen lehet, hogy én is sérülök. Tehát például magamra rántom. Vagy hagyom azt, hogy a lépcsőn mondjuk így el akarom kapni, ahogy így zúg le a lépcsőn, és nem tudom elkapni, mert a 80 kilós, néha több mozgó súly, az engem is visz. És akkor egy sérült helyett 2 lesz, ami nagyon nagy probléma lehet, hogy akkor sérülök, hogy nem tudom kihívni a mentőket mondjuk, akkor mit csinálunk? Harmadik probléma, olyat sérülök, hogy utána nem tudok dolgozni 3 hónapig. Miből fogok élni? Nincs biztosító, aki ezt kifizeti nekem. Tehát nekem egy ilyen volt a 13 éves pályafutásom alatt, ez a lépcsőlezúgás, ez innen jön. Hát az egyik legtraumatikusabb látvány volt, amit el tudok képzelni, mert félre kellett ugranom. Úgy kezdődött az egész, hogy ugye Alzheimer középsúlyos, na most én megpróbáltam neki szavakkal elmagyarázni, hogy nem jó ötlet, nem, de egy ilyen nagyon zavarodott, valahogy zavart volt, zavartabb, mint máskor, és elutasított engem, és ellökött, hagyjál békén, lemegyek a lépcsőn, és nem volt más út, mint nekem onnan félreállni. És végig kellett néznem, amint lezúg a lépcsőn, elugrottam, kihívtam a mentőket, és aztán utána elindítottam ezt a dolgot a protokoll szerint, de tudom, hogy milyen az, amikor ezt végig kell nézni, piszok nehéz. Nagyon nehéz. De vissza a magyar viszonyokhoz, ahol ezek nincsenek beszabályozva, és csak azért mondtam el, hogy értsd, hogy ennek mekkora jelentősége van. Tehát te azt tudod csinálni, hogy mindent az égvilágon megteszel, és nem tudok mást javasolni neked sem. Csak az, hogy ha elesik, akkor viszont ugorjál. Mert nem akkor vagy jó gondozó, hogyha te is vele együtt sérülsz, hanem akkor vagy jó gondozó, hogyha magadat véded, és utána ki tudod legalább hívni a mentőket, meg hát milyen ügyet szolgál az, hogy egy esésnek 2 áldozata van, semmiet. Úgyhogy tudom, nehéz, ellentmondásos, nehéz érzelmeket vált ki ez a téma, de mindenféleképpen akartam erről szót ejteni, hogy az esésről ezt kell tudni, tehát, hogy középsúlyos demenciában abszolút traumatikus, mert nagyot rázkódik a megkisebbedett agy a koponyában, a vég kezdete tud lenni, tehát egy hirtelen váltással a középstádiumból át tudunk menni a végstádiumba, amiről nem tudjuk, hogy meddig tart, és nagyon nagy az esélye
sőt arra készül, hogy nem tud már visszamenni abba az állapotba, ahol elesett, és hát az, hogy magadat is védeni kell. Tehát az első és legfontosabb mindent megtenni a megelőzés érdekében, ezzel az információval felszerelkezve, amit most elmondtam. Úgyhogy én remélem, hogy egy nagyon-nagyon fontos dologra hívtam fel most a figyelmedet, és ezzel köszönök el, hamarosan pedig jövök a következő videóval. Sziasztok!